tésztájuk a teknőnek az aljára. És én azt összegyűjtöttem, ide beleraktam, és egy kicsi vizet hozzáöntöttem, langyos vizet. Ez a kicsi maradék tészta, ezt hívják vakarcsnak, vakaréknak, kaparéknak. Milyen jó neve van, lehet érezni belőle. Tegyünk bele, igazad van. Ne sokat beszélgessünk, inkább dolgozzunk. Nagyon jó. Elég Lilla, megmondta a Frank. Igen, ilyen munkafelügyelő lesz belőle. Apja is igazgató. Aztán hozok egy kis sót, hogy legyen víz. Só az nagy spanya. Kicsi sót, jó? Hogy nehogy véletlenül Hogy nézik, hallod? víztelen legyen. Ez a só Kis lisztet veszünk ki neked, jó? úgy. Jól csinálom? Jó? Nagyon jó. Örülök, hogy nekem. Mindig egy kicsit lassan azt mondja. Időkkel jó módját. Most egy kicsit, hogyha van erős kezetek, ügyes kezetek, akkor ezt össze. Mehet. Gyerünk, Anna! Dolgozzátok össze! Jól, úgy. Csináltam, hogy azt Mira is hogy nyomja. Hanna, nézd meg, itt van benne ez az élesztő, ezt húzd oda, és tapicsk van. Úgy bizony. Ez már dagaszt a gyerek. Na, hogy Gyerünk. láttam, hogy Anna, az már dagaszt. Dagasz. Nagyon jó. Komoly technikátok van. Vagy Fédra, hol a Fédra? Gyere már Fédra! Várjál, most kaptok még egy kis vizet, még jobban lehet majd. Végre lehet turkálni benne, senki. Figyelj, Manó. Vizet kaptok még? Figyelj, még egy kis víz megy ott. Óvatosan öntünk hozzá langyos vizet, jó? Lehet túrni. De jó. Kovászos tészta. Gyerünk, lehet. Amit beletettünk, az a kovász. Ugye? Ez a gyúrjuk. Ez igaz, ezt szeretnék a gyerekek. Gyúrjuk. Vagy az, hogy most dagasztunk, ugye? Most nem Egy kicsit jobban össze kell majd keverni a vizet. Igen. Ide is adok egy kis Vízzel, vizet. keverni össze. keverjed, Naki, keverjed, mert nem Ha Szana széjjel, majd segítünk leszedni, jó? Adok neked még egy kis vizet. Anna még a vízzel Na, dagad. Úgy. nagyon jó. Az lehet, hogy te ezt nem kaptad. Igen, most be kell segíteni. Az összes vizet, jó? Az összes vizet dagad. Vera néni majd besegít mindjárt nektek szerintem egy Mindjárt kicsit. egy kicsit Össze, hogy jobban összeálljon. nem szeretnél már. Már nem? Na, akkor itt van ilyen száraz víz. De még csinálj. Így rá. Úgy jó, hogy jó, Száraz víz. finom legyen.